Sziasztok! Akela vagyok, és ma egy levest fogok nektek bemutatni, amit itt a Dudvában található növényből fogok elkészíteni. Ez a leves a kövér porcsinos leves lesz. Mindenki csak gyomnövényként tekint rá, pedig nagyon tartalmas, kiadós levest lehet belőle készíteni. Úgyhogy mindjárt meg is mutatom nektek, hogy hogy készül. Előkészítettem a tűzrakót, úgyhogy meg is gyújtjuk a tüzet. Szuper, úgy néz ki, meg is gyulladt. Pedig egész éjszaka esett az eső. Akkor mindjárt mutatom a többit. Úgyhogy most elmegyünk és szedünk gyorsan egy kis kövér porcsint, amit itt az út mellett láttam, úgyhogy gyertek, megmutatom, hogy hol találjátok és hogy néz ki. Szóval ott ég a tűzünk, kijöttem ide a Szilaspatak mellé, és hát ő lenne a kövér porcsin. Ezek ilyen kis vékonykábbak most, amiket találtam, de lehet néha ilyen nagyon szép húsos, száras, leveles, dús porcsin találni. Ez is már majdnem jó, csak kevés rajta a levél. Na nem baj, ő is jó lesz. Na, úgyhogy porcsin megvan, akkor gyerünk vissza a tűzhöz. Szóval itt van a kövér porcsin. A gyökerét levágtam róla, az nem kell, úgyhogy most gyorsan meg fogom mosni, és akkor utána el is lehet kezdeni főzni. Úgyhogy szépen alaposan lemossuk. Így. Főzésre most ezt a tatonka szettből a serpenyő részét fogom használni. Nem kell túl cicomázni a levéllel, meg a szárral. Egyszerűen fogom, megtekerem. A húsosabb szárát is belerakom, és a zsengeleveleket is. Így. Fölöntöm vízzel. És dobjuk fel a tűzre. Hadd melegedjen. Így. Látszik, hogy szépen formára a leves, úgyhogy hamarosan lehet ízesíteni. Jelen esetben két dolgot fogok belerakni. Az egyik az só,
A másik pedig mindig van nálam kávézáshoz tejpor, és így a tejportól egy kicsit olyan tejszínes raguleves feelingje lesz a dolognak. Ez is nagyon sokat tud javítani az embernek a komfortérzetén, mondjuk így, hogy olyan, mintha otthon enne. Úgyhogy még hagyom egy picit főni, és akkor utána mutatom a fűszerezést. A porcsin már majdnem teljesen kész van, úgyhogy akkor fűszerezzük is be. Mint említettem, sózom. És tejport rakok még vele. Már majdnem puha, úgyhogy hamarosan készen is lesz. Úgyhogy hamarosan ebédelhetünk. 3:12 van, teljesen időben vagyunk. Látszódik, hogy szépen forr a leves, egy picit megkavargatom. Nyilván ugye, hogyha nem rakunk bele ezeket a vastagabb, húsos szárakat, csak a leveles, vékony részeket, akkor gyorsabban elkészül. De most, mivel van rá időm, ezért szépen kivárjuk. Szerintem elkészült a leves, úgyhogy kóstoljuk meg. Először egy kis leve. Kellemes. Nyilván, hogyha lennének nálam most zöld fűszerek, mert több napra jönnék ki a Dudvába, akkor például kakukkfű még nagyon jó hozzá, illetve lehet hozzáadni még gledicsiát, aminek most van szezonja. Most kezd már barnulni ugye a termésburok. Az is egy nagyon jó kiegészítője lehet a levesnek. Annyi, hogy annak egy kicsit több idő kell, hogy megfőjön, tehát először azt kell fölrakni, főni, de amúgy nagyon finom az is bele. Úgyhogy kísérletezzetek bátran, persze olyan növényekkel, amiket ismertek, mert azért bele lehet futni olyanba is, ami ha nem is mérgező, de mondjuk az egész ételt elrontja a keserűsége, vagy a rossz íze miatt, adott esetben egy gyomorrontás, hasmenés, stb. Befigyelhet még. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, én megebédelek, úgyhogy mindenkinek jó étvágyat, és sziasztok!